Napot kívánok! A VLC-től érkeztem. Üdvözlöm! Miről lenne szó? Ezt a gépet kellene egy kicsit felvazítani, illetve felaprítani. Aha, felaprítani. Rendben. Semmi akadály nincs. Örülök, hogy profihoz fordult. Megoldjuk. Hoztam is szerszámot magammal. Mennyibe fog ez kerülni? Meg azért összeg miatt többre biztos, hogy nem kerül. Egyébként is fő a hősiesség. És csináltál máskor is ilyet? Hát van benne tapasztalatom. Jó, kérem, hagyja magamra egy kis időre, és megoldjuk a problémát. Megoldjuk a problémát. Megfognál napszemüvegemet? Hogyne? Ennyi. Hadd kérjek meg öntőt. Minden szakemberek. Köszönöm. Van egy ilyen kis villás kulcsunk, ezzel meglazítom a csavart a hátul. Egy kicsit lazítunk a csavart, így azért egyszerűbb lesz. Az ajtó rendszeresen becsukódik, mert úgy érzem, hogy nincs szükség. Itt is a csavart meglazítjuk. Illetve ez az üvegre már nem lesz szükség. Kicsit melegen van. Kicsit. Sajnos ezt nem lehet ezt a munkát végezni. Hoztam a másik eszközt, a villámskulcs kevésnek bizonyulnak. Ezzel egy kicsit megdöngöljük. Kérem, így dolgozunk mi. Kicsit nehéz szakma, de megvan a maga szépsége. Megvan a maga szépsége.
Lapos úr. Hát elég az amikor a szakmájában. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Akkor a megbeszélt összeget el is kérjük. Ja, hó, elnézést. Gyerekek, lejárt az 5 perc. Nem baj. Köszönöm szépen. Máskor is jó, szeretek. Így van engem. Viszlát. Viszlát.